Hú, Botond! Ilyet vinni kéne az oviba. Miért? Kéne rakni az új biciklitárolókra, amiket ott intéztünk az ovinál. Miért? Hát mi van erre ráírva? Rárajzolva? El tudod magyarázni? Az, hogyha sodrónyal kötjük le a bringát, az egyáltalán nem jó. Hogyha ullakaton, az meg nagyon jó. És miért jó az ullakatos lezárás? Mert akkor mondjuk, hogyha valaki elkezdi fűrészelni az ullakatot, és valaki meg szól neki, hogy te azt a vastag ullakatot miért fűrészeled ilyen sokáig, és akkor abba hagyja. Ja, értem. Oké, akkor ezt kiírjuk az ovisoknak.